Katalin érdekeit nézte Erzsébet királynő Vilmos herceg és Katalin hercegné 2011-ben házasodtak össze, mindenki szemtanúja lehetett a csodálatos esküvőnek. Még akkor egyetemistaként szerettek egymásba, ám 2007-ben egy kis szünetet tartottak. Aztán jött egy nagyobb akadály, amikor Erzsébet királynő nem akarta, hogy összeházasodnak. Ám ez csak Katalin érdekében volt, így a diplomá után úgy gondolta a királynő, hogy még munkára és saját maga által kialakított életre van szüksége a hercegnének. Életrajzi könyvük írója állítja mindezt, aki azt is hozzátette, hogy ennek oka az volt, hogy elfogadhatatlannak tartotta, hogy valaki ne dolgozzon semmit sem, de Katalin eleget tett végül a királynő akaratának.